Sziasztok! Ez Hello! itt a Tessék mondani. Köszi, hogyha megint itt vagytok, ez nekünk tök sokat jelent amúgy, mert van bennünk egy jó adag ilyen cringe faktor, hogy magunkon cringe-elünk, és nem tudjuk az ismerőseinek ez mit fog okozni, vagy az ismeretleneknek, ami talán még ijesztőbb. Úgyhogy ez a második adás. Elsősorban folytatjuk a Mormon Housewife kibeszélést, az ugye egy visszatérő téma lesz, úgyhogy folytatjuk majd a harmadik, negyedik résszel, összefoglalóval, meg ugyanúgy lesz ezen a héten is ajánlás, meg hát igazából szerintem majd jön most így organikusan. Na de, mesélj, milyen a heted? Első munkahét az új évben. Hát, kicsit depresszív, meg kívángattuk egymásnak a boldog új éveket munkatársakkal. Ja igen, mert arról még nem esett szó, de én Angliában lakok, azt mondtuk, hogy külön országokban, de én Angliában, Flóra pedig Magyarországon, úgyhogy így itt, hát itt mindenki nagyon formális az ilyenekkel, meg adják egymásnak a kártyákat karácsonyra azoknak is, akiket nem is ismernek, nem barátok, nem ez egy ilyen szokás, túléltük. Most már mindenki megy vissza az unalmas hétköznapokba, szóval lecsengett ez az ilyen öröm hét, hogy így jaj, de jó, wow, új év, és úgy igen, most meg már minden ugyanolyan, mint egy-két héttel ezelőtt volt. Igen, pont ezen gondolkoztam amúgy, hogy így munkában még mindig kívángatunk egymásnak, ja, Happy New Year, all the best wishes for the New Year, és így ezt mindig kell csinálni, mert igazából ez most már csak egy év. Igen, Szóval így, aztán ez elmúlt, hogy boldogok vagyunk, igen, úgyhogy valószínűleg pontosan. menni. De ja, annyira ilyen cringe behajló már néha ez egyébként, tehát itt tényleg olyanoknak is, akiket amúgy a hátad közepére nem kívánsz, így kedvesen kell szólni, és kedvesen kell írni. Igen. És akarsz beszélni a munkádról? Akarunk így a munkánkról beszélni, így, hogyha már felhoztad ezt, hogy külön helyen lakunk? Beszélhetünk, persze. Igazából szívesen megosztom. Ö, Lényegében én kétféle dolgot is tudok mondani munkának. Az egyik a pénzkeresős munkám jelenleg, ami fizeti a számláimat, az egy unalmas, lényegében irodai munka, amit csinálok, néha egy kis fizikai munkával párosul, de egy raktárban dolgozok, mint clerk, vagy admin, nem tudom, ez magyar szókörnyezetben hogy állja meg a helyét, vagy mi a megfelelője, de lényegében így ügyeket intézek, meg Excel-t is csinálgatok, meg a raktározási részét a dolgozói boltnak, amiben vagyok. Végül is csak fenntartom a rendszert, meg szemmel tartom a ügyes-bajos dolgokat, és baromi unalmas, de ja, mint mondtam, fizeti a számlákat, szóval. Ez amúgy ilyen volt vezető szerintem igazából a te szereped, csak ugye nincsenek eladóid, hanem az is egy személyben te vagy. Hát ja, vannak mások, akik dolgoznak, mert hát ugye raktár, éjjel-nappal nyitva vagyunk, 3 műszak van, és a másik műszakokban is vannak, akik nyitva tartják a boltot, de lényegében én vagyok az egyetlen, aki a rendszert átlátja, meg kézben tartja a stockot, mi az? A készletet, Raktárkészlet. raktárkészletet, igen, meg elintézem az admin dolgokat, ami szükséges, szóval így mindenféle ilyen kis apró cseprő dolgokat. Ennyi lényegében. Igen, a fun része meg, hogy concept artist vagyok, ami abban merül ki, hogy fú, hát ez nagyon nehéz lesz magyarul elmagyarázni. Majd tedd fel Lényegében a kezed, amikor nem jut eszedbe egy szó, és majd mondom magyarul, jó. hát. Lényegében én koncept rajzokat és dizájnokat készítek, jelenleg csak képzeletbeli videójátékhoz vagy filmhez, mert még nem dolgozok ebben, nem ez a munkám, de ez a cél, hogy az legyen a főállású munkám, és ezen belül karaktereket és tárgyakat tervezek, és azoknak a funkcióit, hogy működjenek együtt azok a dolgok, aminek működnie kell, hogy egy karakter hihető legyen, észrevehető legyen a távolságból a képernyőn, amikor játszol vele, felismerhető legyen, hogy milyen beállítottságú az a karakter, ellenség, vagy egy friendly NPC, non-player karakter, az NPC, aki a Igen, küldetéseket adja, meg hasonlók. ilyen háttérszereplő, mi az magyarul amúgy? Ilyen, ki nem Hát main olyasmi, character. ilyen nem játszható karakterik, vagy a filmekben a mellékszereplők lényegében, akiknek nincsen fontos szerepe, ő csak ott van, mert egy bizonyos kis részt
kitölt a filmben. Lényegében ezeket a dolgokat tanulom és csinálom, néha mentor segítségével, néha csak online kurzusokon, és nagyon szeretem, és ez a célom, hogy a szórakoztatóiparban dolgozzak, és ezt csinálhassam, ami nagyon ambiciózus, és nagyon, kihívásokkal teli, mert a szórakoztatóipar nincs a legjobb állapotban jelenleg, úgyhogy elég nehéz még a senior művészeknek is munkát találni a szakmában, mert rengeteg layoff van. Sok esetben küldenek el nagy számú embert cégektől. Közben lesz nyávogás, megérkezett a macskám, és most itt sipákol, és most a kutyát szaglásza, és nagyon aranyos. Szóval igen, sok esetben küldenek el, meg sok helyről embereket, ott is igazából most így mindenhol jellemző, szerintem sajnos. Hát a Covid időszak az így, ez is megsínylette ez az ipar, mint minden más is lényegében, meg ugye az AI is, ami egy másik téma, amiben majd belemegyünk egy későbbi részben valószínűleg, mert az is elég tág téma, és arról is lehet elég hosszan beszélgetni, de nyilván ezt a szakmát is érinti, mint szinte minden mást jelenleg már, de nagyon szeretek kreatív lenni, kitalálni dolgokat, gondolkozni, kutatni, researcholni, megoldásokat találni. Nem illusztrátor vagyok, és nem szép képeket festek, mint ahogy sokan gondolják, meg mint amik mondjuk mögöttem vannak, hanem funkcionális dizájnokat készítek lényegében, long story short. Nem grafikus vagy. Nem. Mert ez tök más. Igen. Azt Vagy már ilyen, hogy nagyon lelkesen küldte Revinek egy álláshirdetést, ami igazából grafikusi álláshirdetés volt, és közölte, hogy hát ez kurvára nem ért, úgyhogy ezeket ne küldjek, és akkor ott tisztává vált számomra is, hogy ez teljesen más irány igazából, meg szakma. Hát, de igazából ezzel nem is kell szerintem nagyon senki másnak tisztában lenni, csak annak, aki érintett a dologban, szóval így el sem várom senkitől, hogy tudja, de ja, én ezt csinálom jelenleg, úgyhogy szorítsatok. Igen, ez elég nincs dolog szerintem, szóval én így kb. Bárkinek mesélem, így senki nem hallott még erről, meg senki nem tudja, hogy mi ez. Igen, mert ez a része a filmkészítésnek és a játékkészítésnek nem látványos, mert ugye a látványos illusztrációk, meg final designok, ezek a legutolsó, ami belekerül ténylegesen a filmbe, mondjuk ruházat, vagy bármi, az, amit ugye az emberek látnak, mert azt látják a filmben, azt látják a játékban, és egyrészt a legtöbbjüket nem is érdekli a folyamata, hogy készül el egy játék, nem is szükséges, vagy anélkül is lehet ugye élvezni egy játékot, vagy egy filmet, hogy tudnád így a teljes backstoryt. Másrészt meg nem találkoznak ezekkel, ha csak nem keresik kifejezetten, vagy nem veszik meg az adott filmhez, vagy játékhoz kiadott artbookot például, abban szoktak lenni, de ott is inkább a végleges dizájnok vannak benne, mert az néz ki jól, mert a konceptártnak a folyamata az hosszadalmas, messy. Hát ez a háttér igazából így mindennek, szóval enélkül nem lenne a 3D design sem, amiből ugye megvalósítják a valót, ami ténylegesen megjelenik a képernyőn, de ugye kell, tehát a kettő az így nem tudja egymást nélkülözni, ezt már össze tudtam tenni így, amióta ezt is sikerült megértenem, szóval mind a kettő nem tudna lenni a másik nélkül. Most te jössz. Szóval az én foglalkozásom az, hát röviden irodai rabszolga, úgy névvel tudnám látni. Én 14 éven irodai rabszolgaként tevékenykedem, és ez nagyon fájdalmas kimondani amúgy, mert ez gyakorlatilag tényleg csak a kenyérkeresésről szól. Nem okoz olyan jellegű örömöt nekem, amit másoknak, és ezért rendszeresen rosszul érzem egyébként magam, hogy nem tudom értékelni, hogy mennyire privilegizált helyzetben vagyok, mert sok szempontból abban vagyok szerintem. Úgyhogy mindig kell egy ilyen kis reality check, meg egy kis emlékeztető, hogy nem is olyan rossz nekem ez. Én Budapesten élek, és itt dolgozom egy gyógyszeripari cégnél beszerzésben, ami így elmondom, hogy tök komolyan hangzik. Végül is úgy valamennyire komoly is, meg nagy pénzügyi felelősség van rajtam, de a beszerzésen belül nekem indirekt beszerzés a területem, amit szintén úgy vettem észre, csak a kis szűk körömben, hogy nem nagyon tudnak az emberek, hogy micsoda. Ugye a beszerzés az mindig valamilyen adott dolognak az irányított megvásárlása igazából. Ez a logisztikával nagyon szorosan összefügg, akkor, hogyha valaki olyan helyen dolgozik, hogy konkrétan gyárt dolgokat a cége, mint mondjuk a miénk, és ezt különböző alapanyagokból teszi meg, ez a direkt beszerzés.
ami indirekt, az azt jelenti, hogy minden más, ami nem a gyártáshoz kapcsolódik. Szóval nekem azok a kategóriák jelentik a munkavégzésem elemeit, amik a cég működéséhez kellene. Tehát nem ahhoz, hogy gyógyszert gyártsunk, nem a csomagolóanyag, nem tudom, ilyen-olyan alapanyagai a gyógyszernek, hanem olyan dolgok, mint például a flotta, a kocsiflotta, ugye vannak szélszesek a cégnél, akik ugye járják az országokat, meg hát a világot, mert ugye globális cégről beszélünk. Szóval a flotta tartozik a kategóriám közé, az oktatás, mindenféle juttatások, amiket a cég ad a munkavállalónak, és ebben tényleg minden beletartozik, tehát az én területem az a Németország, Ausztria, Svájc, ami rendkívül ironikus, mert így pont ez az anyám, amit abszolút nem beszélek, és soha nem tanultam egyébként, tehát, hogy beszélek angolul, olaszul, meg értek spanyolul is, de a németet azt így nem sejtettem még el soha, lehet, mert most el kell. Ja, nem régóta vagyok ebben a poziban, amúgy tavaly április óta, és ja, tehát, hogy nekem az a munkám, hogy amit szeretnének a cégen belül különböző csapatok megvenni, oktatási anyagok mondjuk, például olyan orvosoknak, akik kutatással foglalkoznak a cégnél, azoknak dedikált, specifikus, országspecifikus tréningeket nyújtó beszállítóktól rendelünk meg magát a szolgáltatást, tehát az adja magát az ordert, hogy egy tréninget megveszünk nekik igazából. Most nagyon mondjam, leegyszerűsítve mondom ezt az egészet. Próbálom nem így túlbonyolítani, hogy így mindenkinek így tökre átmenjen, hogy mi is ez. Mi van még? Hát ugye szerződésekből is nagyon, nagyon belefolyok. Így stratégiai beszerzőként nekem az egyik fő feladatom, hogy ezeket menedzseljem, meg karbantartsam. Hogyha adott esetben új beszállítókkal szeretnénk dolgozni, akkor a tendereztetés is az én feladatom. Erről önállóan is döntést hozhatok, tehát hogy nyilván kell egy jóváhagyás, meg mindenféle meetingek és e-mailek tengere, de hogy alapvetően egész nagy a feladatköröm, és önálló jogkörrel rendelkezem valamennyire. Hát ebben a múlt is világban amúgy szerintem, így visszatérve az egész múlt is dologra, aki nem dolgozott ilyen helyen, szerintem rengeteg minden ismeretlen fogalom, megoldás, napi rutin van, ami így egy kívülelő számára tényleg így, mintha nem is tudom, miről beszélnénk, tehát tényleg ilyen megfoghatatlan. Így sokszor azt tapasztaltam, amikor valakinek meséltem, hogy hát ők ezt nem is gondolták, nem is tudták, hogy ilyen létezik, hogy ilyen munkakörök vannak. Voltam már delivery manager poziban is, ugye az is egy olyan dolog, amit tényleg csak azért, aki ezt így valamennyire ismeri, vagy benne volt már ebben. Igen, ez egy nagyon sajátos része megint csak a munkaterületnek, vagy hogy mondják ezt így az ilyen professional világnak, de én így igazából tényleg azért vagyok ebben benne, mert ez ad egy anyagi biztonságot, ehhez értek, őszintén szólva, egyetem óta ebben dolgozom, tehát mikor már diplomáztam, akkor már főállásban dolgoztam az egyik debreceni cégnél. Szerintem nekem így ez marad most egy darabig. Nekem is van ilyen hobbim, vagy olyan dolog, ami feltölt, mert szerintem ez nagyon fontos, hogy mindenkinek legyen valami, ami úgy feltölti, vagy amire úgy tud gondolni, mint hobbija, és ez a fotózás. Ezt, hát ez ilyen régi új hobbi nekem, pár éve kezdtem el megint, illetve egy kamaszkoromban is sokat fotóztam. Gondolkoztam sokáig, hogy ezt kezdjem el professzionális szinten űzni, és el is indultam ezen az úton, és aztán igazából azt realizáltam, hogy akkor abban a helyzetben nekem nem volt arra energiám, hogy ebbe olyan erőt meg mindent tegyek, ami ahhoz szükséges, hogy ezt el tudjam indítani, és inkább akkor meghagyom egy olyan dolognak, ami nekem így flow élményt ad, ami feltölt, amit a jobb kedvem lesz, ami így átsegít az én mélypontokon. Úgyhogy nekem is ez a másodszintű személyiségem a munka mellett, hogy fotózom. Ennyi a lényeg igazából, hogy nekem ez a rendes állásom, meg ami lehetne a hivatásom, hogyha akarnám, de még egyre nem akarom, és ez a fotózás. Nagyon szívesen vállalok amúgy portréfotózást, van Instagramon, majd betesszük leírásba a linket, hogyha bárki szeretne magáról képeket. Stúdióban is szoktam fotózni, utcán is szoktam, bár tényleg az tény, hogy az utóbbi, bőfél évben kevesebbet, de hogy nagyon szeretnék többet, és várok jelentkezőket, aki esetleg szeretne magáról néhány hangulatos kis képet. Én is alá tudom támasztani, hogy nagyon-nagyon jók azok a képek, úgyhogy én is tudom ajánlani. Köszi, bár te elfogult vagy, szóval. Igen, de hát ez van, nem baj. De a shameless plug az megvan, szóval majd linkeljük. Ja, úgyhogy szerintem így a munkáról így ennyit. Közben itt lett még egy vendégünk, még egy beugrós. Őt is sokan már ismerik az ismerőseink közül, meg a barátaink közül. Úgyhogy ha bármi kérdésetek van muszkáról, cicáról, állattartásról, állok rendelkezésetekre, mert sajnos már eléggé
mély és szerteágazó tapasztalatom van benne, egy orvosi szempontból is, meg viselkedés szempontjából is, úgyhogy nyugodtan kérdezzetek meg, amúgy tervezünk is egy adást, hogy így az állattartásról, meg így az állatokkal kapcsolatban, mert más is érintett, ugyebár. Igen. Igen, nekem csak cicáim vannak, de ők is bőven elegek ketten. 2 cica, akiket örökbe fogadtunk, hát 5 éve, 6 évesek, de 5 éve fogadtuk, mert 19 novemberében születtek, vagy hát valamikor akkor, mert ugye megtalálták őket egy zacskóban a testvéreikkel, és mi következő évben fogadtuk őket örökbe februárban. Életem legszebb szülinapi ajándékja, hogy örökbe fogadtuk őket. Nagyon szeretem őket. Nagyon fárasztóak tudnak lenni, de nem adnám őket semmi pénzért fel, vagy oda, vagy semmi, és igen, nekünk is meggyűlt a bajunk egy-két egészségügyi problémával, főleg fiúcicával kapcsolatban, de jelenleg lekopogom, minden rendben, de majd egy adást tudunk ennek szentelni, vagy egy részét egy jövőbeli adásnak, mert hát van téma. Ez olyan, mint szerintem másnak tényleg a gyerek, amúgy, hogy így ez ilyen végeláthatatlan és kimeríthetetlen topik forrás amúgy, meg hát nyilván ezt teszik ki az életünknek egy jelentős részét. Igen, úgyhogy majd lesz egy ilyen adás is, ahol bemutatjuk őket. Igen. Bár Otiszka megküzdötte magát, úgyhogy... Igen, ő már most szerepelni akart. Igen, ettől mindig neki van egy ilyen mély karakterenergiája egyébként is. Teljesen tehát, nagy hogy, testvér vibe. igen, főleg mióta van cica, hát azóta így ő egy főcsendőr, és mindent kontrollál, és szemmel tart, és minden meg van figyelve, és semmi se lesz elfelejtve, és minden fel van jegyezve. Ja, én ezt még el akartam mondani, hogy így mindenféle félreértések elkerülése véget, hogy az indirekt beszerzés azért elég sok mindent lefed, szóval nem csak azokat a kategóriákat, amiket én csinálok, ami 5 kategória, de hogy a mi kis csapatunkban is fel vagyunk így osztva, és akkor van, aki a consulting részt viszi, van, aki az ilyen recruitmentet, van, aki hát minek hívják ezt, ilyen real estate dolgokat csinálja, úgyhogy ez eléggé vaskos. Ilyen umbrella term, vagy micsoda. Igen. Hát amit ugye én csinálok, az HR services, ugye ez abszolút a személyzeti dologokhoz kapcsolódó kategóriák, vagy alkategóriák, de mondom, ez csak ilyen 1/5 kb. Annak, ami így van. Csak itt. Mert más cégnél is csináltam már, és ott kicsit mások is vele tartoztak, de ez mindig úgy egy cégi válogatja. Jó, igen. Köszönjük a klarifikációt. Ja, meg amúgy ezt biztos mondtuk már a másik adásban is, de hogy azért vannak ilyen hanglis, meg csak angol dolgok. Egyrészt úgy jönnek, meg úgy használjuk. Nagyon sok angol tartalmat is fogyasztunk, szinte mind a ketten. Egyszerűen szinte csak azt. Én ezért sok magyar youtubert is követek, meg TikTok, meg ilyenek, de az angol a fő tartalomfogyasztásban is, úgyhogy így, akit idegesíthet, akkor ne nézzetek, vagy nem tudom. Igen, sajnáljuk, ez van. A való életben ilyenek vagyunk, pontosan így kommunikálunk. Én ugye angolul élem az életemet, angolok a barátaim is nagy részt, úgyhogy igen, így kicsit nehéz lenne így átváltani teljesen magyarra. A múltkor például egy magyar önéletrajzot kellett megírnom, és meg egy cover lettert, egy kísérőlevelet kellett írnom, és hát úristen, vért izzadtam. Egyrészt, hogy a billentyűt át kellett állítanom magyarra, mert hát be van azért a gépen állítva, vagy hogy lehet választani így az angol-magyar között, de nyilván az angolt használom hétköznapokban. Nyilván egy magyar pozícióra jelentkeztem, mint concept artist, és akkor nézem már ki valahogy, hogy legyen ékezet azokon a betűkön, meg minden, és borzalmas volt, szóval tényleg nagyon-nagyon nehéz így átváltani, pláne ilyen hirtelen, és egyszerűen a beszédben is vannak olyan szavak, amiket nem tudok már magyarul elmondani, vagy egyáltalán magyarul megfogalmazni, mert pláne a konceptártban, vagy a munkám kapcsán vannak olyan dolgok, amit egyszerűen tényleg így nagyon erősen kéne gondolkoznom percekig, hogy rájöjjek, hogy azt mégis magyarul hogy tudod megfogalmazni, mert nincs benne a szókincsemben egyáltalán, mert nem használom a magyar szókörnyezetben. Igen. Meg hát azért tényleg így ha bárki szétnéz, olyan szinten majdnem azt, hogy beleimplementálódott, de hogy így beleépült már az életünkbe a csomó angol kifejezés, hogy mire annak meg lenne a magyarítása, addigra ez meg kimegy a divatból. Ja, szóval szerintem ennek a vitának, hogy ne használjunk külföldi szavakat, mert nem lehet magyarul mondani, régen sem használtak csak magyar szavakat, rengeteg átvett szó van, csak kicsit lehet jobban át volt formálva, vagy máshogy ejtették, de hogy én kész vagyok meghalni ezen a hegyen. Pont a múltkor jutott eszembe, hogy a sármőr, mint magyar szó, az a charmer, és így akkora ilyen, mi volt ez ilyen mindfuck? Igen. És vannak szavak, amikre rájövök néha, meg a container, az container, és hogy így
Annyira vicces. Bazd meg, tényleg! Szóval, ha belegondoltak, akkor azért vannak itt bőven angol eredetű szavaink, ami rossz magyarsággal lett kiejtve annó, és átvették a magyar nyelvben, szóval majd még hozok ilyeneket, ha eszembe jut, mert én nagyon szeretem ezeket. Vagy mint neked volt hogy mi az a pancake, és hogy miért pancake, ezek is hasonló ilyen, oké, lejövünk az életről, mert Az fájt. szerintem rá kanyarodhatunk a mormon feleségekre, Yay! és folytatjuk a kibeszélést. Viszont én nem tudom, hogy hova tűntek arról a jegyzeteim. Emlékszem, hogy még történtek a harmadik, negyedik részben, de valamiért a Google Keep hát nem kípelte, és az igen kellemetlen. Akkor összefoglalom a részt. Még mindig a Secret Life of Mormon Wives nevű Peak Reality a Disneyn találjátok egyébként, és teljesen véletlenül fedeztem fel, és akadtam rá, és fügtem rá. Úgyhogy most járunk a harmadik és negyedik résznél, mert azért annyi témát nem ad, hogy részenként haladjunk, de mégis érdemes szót ejteni egy-két dologról. Pontosan. Szóval az előző két részben így megismertük a karaktereket, meg hát a két Queen Bee-t, aki mindig próbálja egymást elnyomva érvényesülni, úgyhogy drámák voltak, meg mindenféle kiborulások, terhességek, Tinder botrányok, és most a harmadik részben ott pedig egy gyermekáldást szerveznek az egyik újszülöttnek. Ez egy ilyen keresztelőhöz hasonló kis sztori, tehát mikor már 1 év körül van a baba, akkor zajlik, úgyhogy igazából itt az egyik csajnak a családjánál kezdődik a rész, akinek a férje, a Ben Affleck másodónak a testvére, és ez minden részben nagyon ki van emelve. Ja, meg volt egy ilyen baby shower is benne, ott meg a főszereplőnk Taylor ugye nagyon terhes már, és neki nem ment el a másik főgonosz Whitney a kis baby showerjére, de hogy így annyira nagy patálját váltott ki az egész, hogy a Taylor anyukája is felhívta, hogy amúgy hol vagy, ami megint előhozza azt a témát, hogy mennyire durván össze vannak nőve a szülők a gyerekkel. Igen, abszolút. Amit még felírtam, hogy konkrétan a baby showerre hívnak egy szódamixert, aki olyan, mint egy mixer, csak alkohollal, de itt csak alkoholmentes dolgokról beszélünk, mert ugye nem isznak vallásuk szerint alkoholt, és nagyon tetszik, én ezt nagyon ki akarom próbálni, tehát ezt így adnám, mivel én se iszok egyébként. Ilyen mindenféle szószimószik, meg szirupok, meg ilyen-olyan itókák, és ő ezt így megkeveri neked, és olyan, mint egy ilyen Starbucks, amúgy csak kávé nélkül. Gyakorlatilag. Szomorú. Mármint én nagyon szeretem a koffeint és a kávét, és az a nélküli dolgok. Szegények nem jöttnek kávét sem. Hát valamivel pótolni kell, igen, azt a lyukat szerintem is, hogy így legyen meg az élmény. Most már rég néztem amúgy 5 részt, és most már nagyjából tudom a neveket. Van a Jen, a kis alacsony lány, akinek a bébi áldása van most. Az Affleckné. És hogy ő, amit nyom, ilyen people pleasinget, az valami egészen döbbenetes, tehát, hogy nagyon, nagyon durván kijönnek ezek az elvárások, szerintem így, ami a vallásban így feléjük, hát az ilyen rájuk irányuló elvárások, tehát, hogy így nagyon durván kiszolgálja a férjét, az anyját, a férje apját, mindenkit, és úgy, hogy amúgy ő a főkenyet kereső a családban. Aztán kezdődik a kis dráma is, itt így a babaáldás után, vagy ja, bocs, nem, most összekevertem a két eseményt. Mert van a baby shower, meg van a babaáldás, ahova nem megy mindenki. Igen, ott mindenki ott van, csak Whitney nincs. Az indítja el a lavinát, hogy klikkesednek utána. Vagy várjál? Tudom. Szóval van a babaköszöntő, vagy mi a fasz, baby shower. Igen, bocs, káromkodni is fogunk. Ez van. Van a baby shower, oda nem megy el Whitney, akkor kicsit ott ők akasztják a bajuszt. Utána van a Jen férjének a diplomaosztó bulia, vagy micsoda náluk, és akkor isznak a jacuzziban egy pár férj, meg az egyik feleség, nem tudom melyik nevű, és akkor igen, és utána az váltja ki a klikkesedést, hogy nem mindenki elég mormon, hogy részt vegyen a babaáldáson, és akkor onnantól kezdve már teljesen full így megvan a két tím, és onnan indul így az ekte balhé. Igen, és akkor az a hiszi tárgya, hogy most nem mindenki lehetne meghívva erre a babaáldásra, ami egyébként egy egészen röhelyes valami volt, mert ott azt felírtam magamnak direkt, hogy ja igen, hogy az Zack apja csinálja a bébi áldást, de úgy imádkozik, hogy összekulcsolja maga előtt a kezét, mint aki duzzog, és úgy mormol valamit, és ez megfelel egy áldásnak, és én azt hittem, hogy kicsit formálisabb lesz, vagy legalább lesz valami ilyen nagyobb hatása, vagy nem tudom. Hát ők sírnak utána, szóval így nekik biztos fontos, nem tudom, vagy így megfelelően emelkedett
a dolog, de igen, hogy kicsit úgy van tálalva, hogy ez sokkal ilyen nagyobb volumenű, és hát én is úgy képzeltem, mint egy keresztelést, hogy igen, ott van a templom, mennek mindenki szép ruhába, van egy pap, vagy egy bármilyen hitvezető, és akkor egy ilyen nagy ceremónia történik lényegében, de ez a ő nappaliukban van lényegében, és ott körülállják a babát, utána a férjek és a feleségek meg sírdogálnak a kanapén. Kicsit olyan, igen, furcsa volt, olyan váratlanul informális, hogy politikailag korrekt legyek. Én még felírtam azt a Fruity Pebbles-os jelenetet is. Jó! Nem tudom, emlékszel-e? Fantasztikus! Ilyen prank a lányok között, Igen. hogy az egyik lány, a Demi, a férjével valamilyen intim kalandot valahogy kibeszélt, és ezt akarott a többi lány. Ebben a részben, ahol ez a gyerekáldás lesz, ott van egy ilyen Galentine's bulika is, amit a Demi szervez, aki amikebb egyetlen számomra lassan szimpatikus karakter az egész műsorban. Az volt nekem is akkor még ott, de utána, amikor már, most előre szaladok egy kicsit, de utána, amikor kitör az a balhé ott a szülinapi utazáson, akkor már úgy olyan kicsit úgy összekuszálódik, és úgy nincsen nagyon ilyen jó főhős már ebben a csapatban nekem egyáltalán, aki szimpatikus, mert mindenki kicsit szarkavaró. De ott még igen, ő próbált effortot tenni, hogy összehozza megint az embereket, meg mindenki jól érezze magát, és akkor ilyen lányos Valentin napi buli volt, de folytas. Igazából semmit, így valamilyen intim pillanatokon ment a röhögés, meg ilyen mindenféle kamaszlányos poénokat sütöttek el, aminek a csattanója az volt, hogy ezt ilyen gyümölcsillatú gabonapeljet adták ajándékba a parti szervező csajnak, egy másik partiról beszélünk ugye már, és így teljesen ilyen sértődés, megint meg ilyen generált drámák vannak, úgyhogy ez tényleg csak az nézze, aki bírja az ilyesmit, és nem akad ki rajta, mert tényleg scripted, ahogy Rebi is mondta már az előző részben, hogy eléggé le vannak, hát nem is játszva a meccsek, de le vannak osztva a lapok. Igen, ilyen kreált szituációk vannak, és direkt kell kelteni a feszültséget, bár ehhez szerintem biztos hozzájárul az is, hogy amilyen emberek ők, biztos vagyok benne, hogy van rájátszás is, de simán el tudom képzelni, hogy amúgy mondjuk ez a Whitney karakter, neki ilyen main karakter izéje van, szindrómája, vagy nem tudom, meg hogy ő van megsértődve, mert a másik megsértődik az ő prankjén, amit ő eleinte viccesnek talált, de közben meg, jaj, hát egy ilyen álprüdériát toljunk, mert hát nem beszélünk ilyen szexuális dolgokról, úgyhogy így ez a két részenkénti dolog, ez pont ideális nekünk, mert pont elég dózis. Bár most délután néztem, hogy tudjak beszélni róla, és így vissza kellett tekernem, hogy Tomi is így megnézze, mert így nem hittem el, hogy itt tényleg, kb. Mint a Love is Blind Italy, hogy ezt nem hiszem el, hogy ezt látom, ez történik. Pedig valószínűleg ennél meg lesznek rosszabbak is, ahogy halad majd a sorozat. De ja, szóval ott az akkor így még jobban bomlasztja az embereket, és akkor ezután már szerintem ki is alakul ugye a két klik, és Whitney, ugye az egyik team leader, vele van. Szerintem nem mondj neveket, mert én sem tudom amúgy őket. Két részre osztik a banda, amúgy Igen. Kicsit ilyen nyíltabb, vagy nyitottabb, meg kicsit felvilágosultabb, meg aki szeretnek konzervatívabb maradni, de hát nehezen megy nekik, de próbálkoznak. És akkor így van egy ilyen szentek és szentek. Ők is mondták ezt. Igen, a Saints and Sinners, azt hiszem úgy labelezték magukat fel, hogy mert ők vasárnap nem tudom milyen vallási eseményen vannak, hanem bowlingozni mentek, és akkor ők a Sinners, és akkor ebből nyilván még több konfliktus lesz, meg széthúzás, mert ugye ezzel egy időben még tolják a mamtokot, szóval így csinálják a videókat együtt, meg mindenféle. Bár nem tudom, mert Whitneynek ugye volt egy ilyen próbálkozás, hogy na most akkor össze akarja megint hozni az egész bandát, de így ezután már nem annyira megy ez, mert igazából szinte már szóba se állnak nagyon egymással. Még hagyjál, mert itt mi most ott tartunk, hogy elmentek, miután szitták egymásnak a mindenkiét, elmentek bowlingozni, és megbeszélték, hogy másnap mennek egy másik csajnak a szülinapjára, ki lefoglalt egy nagy ilyen bungalót, vagy nem tudom, ilyen pent a saját szülinapjára, és elviszi a csajokat, és akkor ott fognak tipródni, és egymás idegeit felzabálni. És akkor megint vagyunk, hogy hát nyilván scripted az egész. Nagyon tetszett, hogy kaptak a szülinapos csajtól ilyen matching melegítő szetteket. Azt nem, azt Whitney-től kapták, azt ő hozta. Nem, a Macy hozta, nem? Nem, Whitney hozta, és mindenki, hogy jaj, hát ez milyen jó, és valaki mondta, hogy hát nem is olyan jó fej ő, meg mit tudom én, így volt, akinek ez savanyú volt a szőlő, de hogy jaj, miért akar most ő mindenkivel jóba lenni? És én úgy emlékszem, ő hozta még egy ilyen utolsó próbálkozásként, hogy na, akkor legyünk egy csapat, és akkor én úgy emlékszem. Szóval a lényeg, nekem nagyon tetszett az, hogy ilyen matching szettekben voltak, hogy bárki szervez nekem szülnapot, vagy bármit, és ilyet csinál, ez szerintem nagyon cuki, mindenkinek rajta volt a kis neve, egyszínű fekete,
kis kényi, imádom a kényelmes dolgokat, úgyhogy nagyon tetszett. Felírjuk. És az volt ennek a résznek a fő eleme szerintem, hogy a Whitney megint elkezdett mindenkire csúnyákat mondani, mert csináltak egy őszintesség óráját kb. Ami egy zseniális ötlet egy olyan szituban, amikor mindenki utál amúgy is mindenkit, és ott ő mindenkit szarrá oltott, és amikor ezt így visszafolytották, hogy de ez így volt, meg ezt amúgy te mondtad, és akkor áll ki amellett, amit mondasz, meg amilyen hagyja a szeret, akkor meg ő lett a legszomorúbb szomorú lány, és mindenki őt sajnálja, és beült sírni a mosodába, vagy nem tudom, a mosószobába, mert hogy hát, is bántja. Megint a Sinners and Saints 4-es fogatok ugye megint mentek vigasztalni a saját társaságából. Igazából ez ment 2 napig, ami viszont megütötte a fülemet, hogy a Demi, akit én kedvelek, és szerintem valamennyire van egy normális értékítélete, hogy ők voltak ilyen ketamin trippen a Whitneyvel. Igen. Ezeket a traumáikat, meg a nem tudom miket így kioldják, és amúgy pont most olvastam egy cikket erről, vagy ennek kapcsán, nem ennek kapcsán, de egy pont erről, hogy ugye a pszichiátriában meg tökre használnak ilyen olyan cuccokat, amik kicsit úgy máshova tesznek fejben. Ezen a ketamin trippen, mondjuk azt mondom, hogy ketamin, akkor valószínűleg a gyűjtőnevet is kimondhatom, és ott a Whitney mindenféle dolgokat bevallott, többek között azt is, hogy amikor kiderült ez a momtokos swinger botrány, amiről az adás első része szólt, akkor az ő egyik gyermeke nagyon beteg lett, és kb. A kórházban, vagy a kórházban hazakerüléskor csinált ilyen TikTok videót, hogy ezzel is gyűjtse nézettségét, tehát kb. Felhasználta a saját kiskorú védtelen gyermekét arra, hogy ő nézettséget harácsoljon össze, meg lájkokat, és ezt bevallotta ezen a ketamin trippen a másik csajszinak, hogy ja, ezt amúgy azért csinálta, hogy így kb. Nem maradjon le a swingerkedő Taylortól, akit amúgy white trashnek nevezett, és így imádtam a Taylor arcát ezen a ponton. Amúgy is olyan feje van mindig, mint hogyha azt mondanák neki, hogy amúgy a föld gömbölyű, és igazából ennyi a lényeg, hogy ketaminozni szabad, de kávét nem ihatsz. Igen, ez nekem is nagyon furcsa volt, hogy az hogy fér bele, úgymond gyógyszerként kezelik, abba a kategóriába esik, mert ilyen nagyon felügyelt és ilyen korlátozott formában használják terápiás céllal, akkor az lehet, hogy belefér, de én még annyit fűznék hozzá, hogy azért nem is akármilyen videót csinált, amikor a gyereke beteg volt, meg a kórházi kis ágyban, szerintem ilyen 1-2 éves lehetett, vagy talán koraszülött, már nem tudom, hogy milyen volt a szituáció, de csecsemőna. És ott van a kis ágy, és mellette konkrét ilyen segrázós videót csinált. Inkább az ütötte ki nálam biztosítékot, hogy az borzasztó ízléstelen, és azzal próbálta kendőzni, hogy örült, hogy jobban van már a gyereke, és hogy ezzel is így kiengedett egy kis stressz, de ugye közben kiderült, hogy nem ez volt a háttérben, hanem hogy ugye a lájkokat meg a nézettséget próbálta ugye ezzel összeszedni, de ez kicsit azért túlmegy azon a határon. Az egy dolog, hogy kiderül egy szexbotrányod, az a swingerkedős dolog, de hogy a gyereked egészségi állapotából és kiszolgáltatott helyzetéből kreálsz egy contentet, és farmolod, az nagyon undorító. Akár igaz ez a sztori mögötte, akár nem, de a videó az létezik. Eddig sem volt a kedvenc szereplőm, de ezek után főleg így egyre mélyebbre és mélyebbre süllyed. Nem értem, hogy ezek után, hogy állnak még szóba vele a többiek, mert ugye mindannyian anyukák. Nem is értem, hogy így, hogy tud bárki ezek után így szóba állni vele. Ja, a nézettség mindenek felett. Hát szomorú. Nem az első, nem az utolsó ilyen történet, sajnos így tudnék egy párat felhozni, de megtörtént már sokszor ez a social médiában. És el is érünk amúgy szerintem a 2 résznek a végére, mert voltak ezek a családi események, meg utána a Galentine's buli, a babaváró buli, és ezek ugye mind balhét generáltak, és elutaztak, tehát ja, így a végére értünk ennek a 2 résznek. Az baj, hogy én ezt nem tudom így nézni, hogy ez így kész, és ez a tény, ahogy viselkednek, meg amit mondanak, és az az ő saját véleményük, mindig az van ott így az agyamban, hogy, vagy a kis ördög a vállamon, hogy de olyan ez mennyire valós, amit ő mond, és mennyire kell ezt mondani, meg nem tudom, kicsit így nehezebbé teszi, hogy úgy árnyaltan tudjak gondolkodni a fejleményekről, meg ahogy viselkednek egymással. Hát szerintem annyira nem, mint amennyire gondolod, mert nyilván vannak benne ilyen főcsapásvonalak, meg megrendezett szituációk, de hogy annyira eltér a személyiségük, és azt ugye nem tudják elnyomni, mert ezek nem profi színészek. Látszik az összesen, hogy igazából lehet, hogy fel vannak erősítve tulajdonságaik, de alapvetően ők szerintem ilyenek. Te nézd meg Taylort, bot egyszerű lány, ezt azért nehéz megjátszani. Igen, igazad van. Megpróbálom kicsit liberálisabban kezelni. Katasztrofális vacsi volt még, na az volt egy ilyen nagyon megrendezett szitu, hogy a Whitney nagyon szenvedett, hogy most ő az áldozati bárány, a lányok meg ültek fel, hogy jó, megmondtuk a magunkét, ő kezdjen vele, amit akar, mi jól érezzük magunkat, és az nagyon tetszett amúgy, hogy nem hódoltak be, hogy jaj, Whitney kell, most akkor mi a baj, hanem akkor ők jól érzik magukat,
ettek itt, fotózkodtak, és akkor így eltelt. Ugye a körülmények áldozat. Vele történnek ezek a dolgok, és mindenki nagyon gonosz vele, és ő nem tud mit csinálni. Mindenkivel próbál őszinte lenni, és jó fej, de hogy mindenki rátámad, és ez zajlik a vacsorán is. Hát szerencsétlen Macy, ő volt a szülőnapos. Szerencsétlen ugye hát róla kellett volna, hogy szóljon ez a 2 nap, és nem így történt a vacsorán, akkor úgy vele foglalkoztak, meg volt evés, meg ünneplés, meg jókedv, szóval az, hogy Whitneynek a középpontban kell lenni állandóan, és akkor elmegy sírni, és az operatőr vagy kimegy utána, és így könyörgöm. Akkor legyen ez a végszó, hogy Whitney egy nyomi. Akkor szerintem... Te sírtál már a héten? Gondolkoznom kell egy kicsit. Én szerintem terápián. Igen, az ilyen tisztító sírás, így az úgy kell. Máson most annyira nem sírtam, amúgy. Ami meglepő. Belül sírtam, hogy el kellett kezdeni dolgozni hétfőn, és szerintem ez amúgy szörnyű, hogy az évkezdés az így január. Ez olyan szomorú hónap, sötét van, bár most nagyon jó, mert mindenhol hó van. Pont az kéne, hogy jó, hát akkor nyugiba, így akkor csinálgassuk, és akkor ne hajtsd túl magad, és tudom, hogy kapitalizmusról, meg tudom, hogy profitoriált fel minden cég, de hogy így nem lehetne így azt, hogy így kicsit úgy nyugiba, hogy 2 hetet, és akkor ilyen beszokás, mint a bölcsibe. Alszunk néha napközben, hogyha úgy van. Bár nekem hál' Istennek nem ilyen túlhajtós a munkám, de meg nyilván emberekkel kell dolgozni, és az ugye hát alapból is a jó kis introvertált énemet bőven leszívja, úgyhogy... Mert biztos ez más lenne, hogyha szeretném a munkámat. Valószínűleg igen. Akkor lehet várnád, hogy menjél és folytathassd. Igen, mert hogyha az ember a hivatását csinálja, amit élvez, akkor ez nem teher, hanem akkor várod, hogy jaj, de jó, hétfő, vagy péntek, vagy szerda reggel csinálhatom megint, amit szeretek. Igen. Bár mondjuk akkor is munka, mármint, hogy akkor sem nem lesz fun attól így teljes mértékben, mert minden munkában kell teljesíteni bizonyos dolgokat, meg most csak így az alapján tudok így elképzelni tudom, hogy milyen mondjuk, vagy milyen lenne, hogyha concept artist lennék már, és akkor ott is határidők vannak, nagyon szorosak ráadásul, mert gyorsan kell dolgozni, elég szűkös határidőkkel, lényegében folyamatosan kreatívnak kell lenni, nem móka és kacagás, vagy ahogy a kedvenc kifejezésem, nem all biscuits and gravy. 1000 jobb dolgot el tudnék képzelni így hétfőn reggel, mint e-mail és meetingek, mert ugye gyakorlatilag ez a munkám. Nem lehet itt van összefoglalnom, hogy e-mail és meetingek, meg egy kis Excel. Van-e olyan dolog, amit így szeretnél mások számára ajánlani a héten? Mondjuk olvassatok el egy könyvet, amit már elolvassatok régebben. Én most a polcomon találtam meg Boris Viannak a Tajtékos napok könyvét, amit még gimiben olvastam szerintem, és ő egy szürrealista író, francia író, és mindenféle, nyomasztó könyvei is vannak, vagy csak simán szürreális, ilyen meseszerű, de közben kicsit nyomasztó. Hát igazából mégis minden könyve nyomasztó, de van, ami kevésbé megterhelő témájú, mert vannak keményebbek is, de a Tajtékos napok az csak simán egy, olyan könnyed könyvnek indul, de végül dráma lesz belőle, de én nagyon-nagyon szeretem, mert nagyon jól meg van írva, még a magyar fordítása is nagyon-nagyon jó. Majd angolul egyszer elolvasom, de egyelőre magyar van meg, úgyhogy azt fogom most megint elolvasni. Szóval keressetek egyet, és olvassatok el megint. Ez így van. Én a Harry Potter 7. részét olvasom most, és tényleg más. Meg a Harry Herceg könyvét is olvasom. Amúgy tök érdekes, ez a Tartalék című könyv, ami pár éve jelent meg, igazából azután, hogy ők kiszálltak ebből a Royal Bullyból. Most értem oda a sztoriban, hogy már fontolgatják ezt a kiszállást, mert egészen elképesztő, amit a sajtó művel velük, és tudom, hogy vannak így Meghan Markle utálók, meg akik nem hiszik el, és most valakire nézek, és ő tudja, hogy ránézek, mert a hétvégén beszéltünk erről a könyvről, és én kajak elhiszem amúgy, hogy ővelük így bánta a sajtó, mert gyakorlatilag a brit sajtó és az apukája viszonya üldözi el őket Nagy-Britanniából. Már mindig is érdekes volt a könyv, mert ez meg Harrynek a korábbi életét írja le. Tényleg amúgy tök érdekes nekem, és olvasmányos meglepően. Sose jutna eszembe ilyen azt hívják? Autobiografinak? Önéletrajz, igen. Önéletrajzi könyvet olvasni bárkiről, így nem valahogy ez sose érdekelt, mint téma, de az érdekesnek hangzik, meg így ez egy ilyen jó kis rabbit hole is tud lenni, hogy így bele csusszanni a királyi család ügyes-bajos dolgaiba, mert
A Crown is nagyon jó volt, abból is úgy megtudtunk dolgokat, meg így oké, ott ki volt színezve, de ez is egy nagyon érdekes témát már így behozott, úgyhogy adom. Igen, nekem is nagyon tetszett. Szeretnék többet olvasni idén, nem ilyen megfogadós szinten, de csak mondogatom magamnak, hogy jó lenne többet olvasni, mert sajnos nem olvastam annyit, amennyit szerettem volna, úgyhogy... Én akkor kaját ajánlok, mivel múltkor Rebi tette ezt. Nekem van egy kedvenc ilyen ázsiai levesem, vagyis nem is leves, ez hanem inkább ilyen tésztaétel. Az a neve, hogy tumba. Teszünk képet a leírásba, és akkor megtaláljátok. Amúgy nagyon sok ilyen vietnámi meg ázsiai boltban lehet kapni. Én kapásból tudok 2 mondani, aki Budapesten van, a Duna Plázában van egy, illetve most felfedeztem teljesen véletlenül Újpesten egy ilyen kis szupermarketet, és ott nagyon, nagyon jó áron van, meg ugye az Ázsia Centerben. Ez egy ilyen kis fokhagymásabb, egyszerűbb tészta étel, ilyen kis, nagyon jó az aromája, nagyon szeretem. Igen, az nagyon jó. Igen, úgyhogy én ezt így tökre tudom javasolni, hogyha szeretitek az ilyesmit, akkor kóstoljátok meg. Igen, nem csípős, vagy de? Nekem igen. Neked? De azért azt mondjuk el, hogy nekünk nagyon más a csípős. Szóval Rebi, ő számomra az volt a legdurvább, amikor egyszer, lassan 2 éve Párizsban, kicsit éhes, és akkor lementünk a szupermarketbe, vett magának egy tobokit, és abból a legcsípősebbet megcsinálta, és úgy ettem, mint más a lecsót konkrétan. Én meg így ültem, és mondom, ezt nem hiszem el. Tehát a tumba, az csíp. Nekem folyt taknyom, szemem, minden. Rebi, ő szerintem így beinhalálja, mint egy kis pirítós lenne, úgyhogy csak hogy el tudjátok helyezni a csípőségi skálán. És hozzá kell tennem, az a tteokbokki se volt egy ilyen borzasztó, szóval, hogy az nem egy bulldog ramen, szóval azért nem az a fekete csomagolású fiery chicken ramen. Aki ismeri ezeket a dolgokat, az tudja, hogy mi az, vagy mennyire cheap. Igen, nekem azért bőven magasabb a tolerancia küszöböm. Óvatosan, aki érzékeny ezekre. Akkor zárjuk ezt a mai adást, de köszönjük, hogyha végighallgattátok, és örülünk, hogyha megnéztétek, és esetleg bekedvelitek, mert akkor már másnak is felhidobja az algoritmus, és akkor máshoz is eljut. Igen, Úgyhogy és nem. gyertek máskor is. Egy hét múlva találkozunk. Sziasztok!